A márkák között nem újdonság egy egyszerű szedánból egy izgalmas sportverziót készíteni. Legyen szó M5-ről, RS6-ról vagy E63-ról, ezeket az autókat nagyon szeretik, hiszen praktikusak, de mégis hatalmas mosolyt csalnak a sofőrük arcára. Ebbe a kategóriába készítettek az amerikaiak egy felénk ritkább, de egy erős vetélytársat. A Cadillac CTS mára már Amerikában egy mindennapi, megszokott luxusautó. Ennek az autónak 2004-ben jött ki a nagy teljesítményű verziója, a CTS V, amivel a Cadillac 50 év kihagyás után ismét versenyzett. Majd pár év elteltével kijött a második generáció, ami még erősebb motorral, még jobb fékekkel és futóművel rendelkezett. Ez az autó a Nürburgringen új rekordot döntött, mint a leggyorsabb szedán. És végül jött ez, a harmadik generáció. Ez az első Cadillac, ami túllépte a 200 mérföld/órás sebességet, és ez az az autó, amitől minden BMW M5 és AMG és RS retteg. Legalábbis ez lenne, hiszen nem megszokott gyártótól jön, és sokan nem is tudnak róla, hogy létezik sajna. Pedig egy nagyon különleges autó, és egy nagyon erős versenytársa ezeknek az előbb megemlített autóknak. Első pillantásra is látszik, hogy ez nem egy mindennapi Cadillac, és nem egy egyszerű luxus szedán, hiszen a 4 hatalmas kipufogót körülveszi egy diffúzor, szárny is van az autón, elől egy nagy pukli a motorháztetőn, amire kitérünk, és szerintem nagyon szépen megtalálták azt az egyensúlyt, hogy ez az autó sportosnak tűnjön, de mégis elegáns maradjon. A csomagtartót nyithatjuk itt a logó alól is, vagy a kulcsról is, és ha felnyílik, látjuk, hogy egy nagyon nagy, mély csomagtartója van, belefér egy nagyméretű, 2 közepes méretű bőrönddel társítva, illetve még 2 kis hátizsáknak is jut hely a 2 szélső oldalon. A CTS-t, hogyha éjszaka feloldjuk, a kilincsei világítani kezdenek, ami annyira nem is lenne szóra érdemes, hiszen egy luxusautóról van szó, ezt már az elmúlt évtizedben megszoktuk. Viszont a Cadillac szó szerint úgy csinálta meg, hogy maga a kilincs világít, hiszen kívülre rakták a fényt, ezáltal egy különleges megjelenést ad éjszaka. Az első sárvédőn van egy ilyen légáteresztőnek tűnő rács. Belenéztem a sárvédőbe, és nem nagyon találtam nyílást, hogy ez vezetne valahova, úgyhogy ez szerintem csak design véget került az autóra. Felette láthatjuk a V logót, ami ugye a Cadillacnek a sportverziója. Ezeken is az autó kerekein lévő jelzésen nagyon nincs más V logó az autó külsején, ami szerintem egy teljesen pozitív dolog, hiszen mégiscsak egy luxus márkáról van szó. A kevesebb néha több, és inkább az autó jelenléte vagy az élménye beszéljen, mint sem a neve vagy a marketing. A hűtőrács ugyanazt a dizájnt folytatja, mint az előzőleg említett oldalsó elem, viszont ez már tényleg hatalmas mennyiségű levegőt enged át. Sőt, ez nem az egyetlen hely, ahol az autó levegőt enged át, hiszen a motorháztető is ki van lyukasztva, még érződik is, ahogy jön belőle a meleg, itt ereszti ki a meleget, amit a motor termel, hiszen ebbe egy olyan motor került, aminek szüksége van sok levegőre. De még mielőtt felnyitnánk a motorháztetőt, egy érdekességet szeretnék még megmutatni. Ugye már vagy 2 perce itt googolok, megülök az autó előtt, hiszen annyi érdekességet raktak ide a küszöbökre. Itt van előle egy lip spoiler, amit opcionálisan még karbonból is lehetett kérni, amit a Cadillac szerette volna, hogy vigyázzunk rá, ezért 2 kamerát helyezett el ide a lökhárító úgymond belsejébe elrejtve. Abból a szögből nem is látod, de hogyha nagyon alacsonyan nézzük, akkor látszanak. Ezek konkrétan a lökhárítónak a legszélét, a legalacsonyabb pontját figyelik, annak érdekében, hogyha egy magas patkához állunk, hogy nehogy összekarcoljuk őket. Ilyet nagyon nem is csinál senki szerintem az autóiparban, de egy nagyon hasznos ötlet. Arra viszont nem tudom, hogy gondoltak-e, hogy itt mennyi kavicsot fog kapni, és hogy az hosszú távon megéri-e, hogy inkább a kamerát cseréljük, mint hogy a koptatót. Tehát nem tudom, hogy ez logisztikailag ez hogy éri meg, de az ötlet az nagyon jó. Ahhoz képest, hogy mekkora ez az autó, és mekkora ez a motorháztető,
amikor nyitnánk fel, akkor azt érezzük, hogy szinte alig van súlya. És az nem véletlen, hiszen az egész karbonból van. Belülről itt már teljes mértékben láthatjuk azt a légáteresztőt, amin érződött kívülről is, hogy nyomja ki a meleg levegőt. És itt a fő attrakció, a 6200 köbcentis V8 649 lóerővel, ami 855 Nm-t ad le. És ez mind a hátsó kerekekhez megy. Tehát egy kicsit nem tudok szavakat mondani, inkább hagyjuk. Aki benne van az amerikai autózásokban, vagy jobban kedveli az amerikai sportautókat, az már kiszemelhette, hogy ez nem egy akármilyen motor, ez konkrétan a Z06-os Corvette-nek a módosított motorja. Persze egy kicsit módosítani kellett, hogy a 8 sebességes automata egy szedánban minden működjön, de ez konkrétan egy Corvette motor, egy sima luxus szedánban, amiben egy család utazhat. Tehát kicsit elképesztő ez a mondat így egyben. De még mielőtt megnéznénk, hogy milyen is vezetni, érdemes ezt a beltért is először szemügyre venni. Nagyon szépen áthozták ezt a V-mintás dizájnt a beltérbe, ami nem csak az autóhoz illik, hanem maga a CTS design nyelvéhez, ami alapból mindig is ilyen V-formájú volt, elől-hátul a lökhárító. Amit nagyon okosan kitaláltak erre a kezelőegységre, hogy amikor ki van kapcsolva az autó, akkor teljesen letisztult az egész, nincs rajta semmi gomb, csak egy fekete panel konkrétan. Amikor gyújtást tudunk rá viszont, akkor megjelenik a csomó gomb, amivel a klímát tudjuk vezérelni, az ülésfűtést, a hangerőt, és ez mind ilyen haptikus, vagy nem tudom magyarul ezt pontosan hogy fogalmaz, vagy hogy fordítják, de hogy ilyen kis rezgést, egy kis visszajelzést ad, tehát egy ilyen imitálja a gombot, de igazából egy érintő képernyő. Az alját, hogyha így megsimogatjuk, van egy ilyen kis parti trükkje, felnyílik így motorikusan, és alatta találhatjuk a vezeték nélküli telefontöltőt. Ha megsimítjuk még egyszer, akkor visszamegy magától a helyére. Pohártartók megjelenítése is egy hasonló luxus kivitelben történik. Ezt a kis fém csíkot kell megnyomni éppen, a többit az autó intézi, és ugyanúgy, ha már nem használjuk, akkor egy kicsit megérintjük, és visszacsukódik. Itt a pohártartók mögött van még egy nagyon-nagyon pici tárolórekesz, amiben van egy szivargyújtós csatlakozó, illetve mellette tényleg egy akkora tároló, hogy konkrétan szerintem 4 darab dobókocka fér el benne. Mögötte van egy tradicionális könyöklő, amit így ki tudunk nyitni, viszont csak erre az oldalra, tehát hogyha az utasunk akar valamit ide belerakni, akkor át kell ezen nyúlnia. És erről jut eszembe, hogy ez milyen szép bőrből van, hogy a beltérben szinte minden, amit fogunk, illetve még az is, amit nem, nagyon jó anyagokból készült. Tehát tényleg olyan jó anyaghasználat van, ez nagyon puha bőr, itt alatta, amit sose fog fogni senki, ezt max lábbal, ez is nagyon puha bőrből van. Sőt, még itt az alsó rész, amit szét szoktak rúgni az emberek, ezek a kopogós műanyag, ez is ilyen nem bőr, de még az is lehet. A kilincsek krómozottak, felette ilyen karbondíszítés van, ugyanúgy, mint itt a utasoldali légzsáknál, illetve a műszerfal teteje ilyen perforált bőrre hasonlító anyagból van. Ebben az autóban az opcionális üregjáróülések vannak, amin rajta találjuk a V-logót is szintén. A fejtámla, illetve az oldaltámaszok bőrből vannak, és a középső rész pedig alkantarából. Nagyon tükrözi azt, amit kívül is beszéltünk, hogy megtalálták ezt az egyensúlyt a sportosság és az elegancia között, és én nagyon azt érzem ezeken az üléseken is, kinézetre is, és teljesítményre is. Nagyon kényelmesek, viszont hogyha szeretnénk, akkor át tudjuk konfigurálni sportossá is. Itt az ülés oldalán találjuk az elektromos ülés kapcsolóit, viszont mellette van egy kis tekerő, amivel külön tudjuk állítani a deréktámaszt, illetve a combtámaszt. Tehát ez teljesen személyre szabható, hogyha szeretnénk, vagy embermérettől függően, hogyha valaki jobban szereti, hogy egy kicsit tágasabb az ülése, vagy hogyha valaki jobban szereti, hogy jobban szorítja. Hogyha szeretnénk csak éppen elmenni vásárolni ezzel az autóval, akkor megcsináljuk, hogy kényelmes legyen, de hogyha éppen elvisszük pályára, vagy sportosabban akarunk vezetni, akkor egy kicsit jobban szorítson, be tudjuk állítani ezt pár másodperc alatt. Ami még érdekes ezekben az ülésekben, hogy rezegnek. Viszont nem masszázs funkció miatt, hanem hogyha mondjuk vezetünk egy autópályán, és mondjuk elhagynánk a sávot,
vagy tolatunk, és valamit nem veszünk észre, és éppen neki tolatnánk, akkor ahelyett, hogy az autó csak csipogna, az ülések elkezdenek rezegni, és persze itt kijelzi, hogy éppen valaminek neki fogsz tolatni. Ami egy nagyon érdekes ötlet, hozzájárul ahhoz, hogy ez az autó luxusautó legyen, hiszen mégiscsak csendesebb lesz ettől az utastér, hogy nem sípol össze-vissza az autó, hogyha csak éppen egy kicsit közelebb mentünk a sávhoz, hanem csak éppen rezegteti a sofőrülését, hogy figyeljen oda, mert közeledik a sáv széléhez. A Cadillac infotainment rendszere korához megfelelő, semmi egetrengető nincs benne, sebessége az olyan, mint egy 8 éves infotainment rendszer. Amit itt még kiemelnék a menüpontokból, az a teljesítmény adatrögzítő. Hogyha az autót elvisszük egy pályára, akkor a beépített kamerán keresztül fel tudjuk venni az egyik körünket. Ez a videóhoz hozzárögzíti a fordulatszámunkat, a sebességünket, guminyomás, ilyen hasznos infókat, amit utána egy SD kártyára ment le, és hogyha szeretnénk, utána ki tudjuk elemezni, hogy egy jobb kört menjünk legközelebb. A műszerfal teljesen digitális, és 3 részből áll. Ez a 2 szélső oldal személyre szabható, amikre kirakhatjuk a zenét, amit hallgatunk, a guminyomást, az olajhőfokot, vagy még a váltóolajnak is a hőfokát. A CTSV-ben 4 mód található, amit ezzel a kis kapcsolóval, a váltókapcsoló alatt tudunk változtatni. Túra, sport, teljesítménymód és hó, jég. Ezek a módok változtatják a kormányérzetet, a váltókapcsolást, a futómű keménységét, és többek közt, de nem utolsó sorban, a kipufogó hangját. Ami még egy kicsit hozzáad a luxusautó létéhez, az, hogy a kesztyűtartó is egy érintő gombbal nyílik, illetve itt felül kapcsolhatjuk a hátsó rolókat, ami felhúzza a hátsó szélvédőn lévő kis napellenzőt. Minden, amit fogunk, az puha lesz, vagy bőr lesz. Hátsó ülések az ugyanolyan anyaghasználat, mint elől, úgyhogy egy teljesen kényelmes luxus szedánról van szó, ami pont úgy adja ki, hogy 649 lóerős is. Erre az autóra egy szó van, az pedig a brutális. Tényleg beül az ember, és olyan, mintha egy sima luxus autóban ülne, mert kényelmes bőrülések vannak, csend van viszonylag, minden funkció, amit egy korabeli luxus autóban meg kell találni, az megvan, és mégis annyira durván megy, annyira húz, és olyan hangja van, és az egészben a legszebb, hogy ezt nem hangszórók által érik el, mint manapság a legtöbb autó, ezt az élményfokozást, hogy hú, nagyon megyünk, és nagyon jó hangja van az autónknak, hanem tényleg akkora motor van benne, aminek olyan hangja van, hogy az egyszerűen élvezet hallani. Viszont ez a hang azzal jár, hogy nagyon-nagyon óvatosan kell vezetni. És azt érzem, hogy ennyire még nem tiszteltem egy gázpedált, mint ebben az autóban. Tehát tényleg annyira tiszteletbe tartom, hogy őt nem kell annyira nyomkodni, mert hogyha kicsit jobban nyomom, akkor bármi történhet, tehát viccen kívül. Egyszer nincs hangja, és nagyon megy az autó, egyszer van hangja, és hirtelen nagyon elindul az autó, és van, amikor meg elindul az autó, hogyha jobban nyomjuk, és még ki is nyomja a hátulját, tehát hihetetlenül, tehát egy kicsit kiszámíthatatlan, de ez jár egy izomautóval, ez jár azzal, hogy valami 649 lóerős, és a hátsó kerekekhez jut az a sok lóerő. Tehát, hogyha átrakjuk túramódba, az a legmizennapibb mód, amennyire ez az autó mindennapi lehet. Ebben a módban teljesen kényelmes az autó, természetesen a futóművek azok nem tesznek csodát, tehát érződik, hogy azért mégis egy sportos autóba vagyunk, de mégis egy teljesen élhető vezetési élményt ad, egy kényelmes élményt. És hogyha átrakjuk sportba, akkor nyit a kipufogó, átváltozik a műszerfal is másmilyen színre, bekeményedik a kormányzás és a futómű is keményebb lesz. A többi autó máshogy szokott hozzáállni a módváltáshoz, mint ez. Általában úgy szokott lenni, hogy van egy alapmód, ami teljesen jó mindennapokra, semmi hangoskodás, semmi keménység, egyszerűen csak kényelmesen vezessük, és akkor átrakjuk sportba, akkor pedig egy kicsit
sportosabb élményt ad. Ez az autó alapból sportos, és azáltal, hogy átkapcsoljuk más módba, azt a sportosságot igazából csak egyre jobban fokozzuk, minél tovább kapcsoljuk ezt a módváltót. Hogyha túramódban vezetjük, akkor akár hosszú távokat is észszerűen el lehet vele menni, hogyha nem nyomogatjuk a gázpedált annyira, akkor igazából teljesen csendes tud lenni az autó. Van benne persze tempomat, sávtartó, tehát a szokásos, modern biztonsági funkciók megvannak, ez egy biztonságos autó és kényelmes autó. Csak amellett, hogyha akarunk és nem olyan nehéz szórakozni vele, akkor ott van rá a lehetőség. Szerintem ebben az autóban lehetne ilyen számláló, ezt javaslom a Cadillacnek majd a jövőre nézve, hogy rakhatnának egy ilyen számlálót, hogy hányszor káromkodnak ebben az autóban, mert az első pár perc, az szerintem minden egyes embernél káromkodással kezdődik, és ez nem negatív módon értem, hanem egyszerűen annyira meglepődik az ember, pedig tudja, tehát elolvassuk a számokat, halljuk a számokat, el tudjuk képzelni, látjuk a motort, nagy a motor. De ezt érezni, ahogy belenyom az ülésbe, az teljesen más.